Sorry, we just got attacked racially by some white person. Okay. Whereabouts are you? We're on Belmont Road. Just out in the street, are you? Sorry? You're just in the street? Yeah, literally, I just parked up my car to come home and he's attacked my brother. Are you talking about verbally or physically? No, he physically attacked my brother. We're Sikhs, we wear turban and he's just attacked my brother. Have any weapons been involved? No. No. What did he say to you? Oh, who do you think you are? I was like, look, bro, you're drunk, carry on, walk on. Then I was there, he goes, oh, who do you think I'm a bad man? I was like, oh, look, I'm a bad man. What? Gopri, what did he say? Was he racially abusive? The police need a report, come here. Yeah, he was. So basically, he stumbled into my brother. Yeah. So do you want to speak to my brother? No, you carry on. He stumbled into him, and then what did he do? Okay. So he stumbled into you, and then what? Yeah, so he's walked into me, stumbled, he's drunk. I've clearly said to him, look, mate, you're drunk, carry on about your day, do what you need to do. And then what? Then he goes to me, who do you think you are? Who do you think you are? He goes, who do you think you are? Who do you think you are to my brother? And then what? And then he goes, oh, you're this, you're that, who do you think you're a bad man? I was like, yeah, I'm a bad man, what? Then he starts recording me. Right. As he's recording me, I snatched his phone. He's then laid a punch onto me. He's pushed me back and my turban's come off. He started then grabbing my head, so I then grabbed him and then he started pushing me, attacking me even further and everything like that. At the minute now he's lying on the floor. He was trying to get away. He jumped over some bins and stuff. On the other neighbour side, he jumped over the bins and tried to leave through the bin way. He's left a shoe here as well. So he doesn't have any injuries? He's hurt his face. I think he's fallen because when he tried to climb over the bin, he's fallen from the one side of the bins over the gates to the other side. I think he needs medical attention. Does he need medical attention, you reckon? He will, yeah, I believe, yeah. Just to confirm, no one's seen any weapons? No. I don't know what weapons it would be. Egy bejelentés érkezett a rendőrségre. A hívó azt állította, hogy rasszista támadás érte őt és a testvérét. Egy fehér férfi részéről. Amikor a rendőrök a helyszínre érkeztek, Vikru Digva, a sértett, azt mondta nekik, hogy Henry Novák megütötte őt. Erősen ittas volt, és rasszista sértéseket tett. Lerántotta a turbányát, és hogy ő csak önvédelemből cselekedett a fiúval szemben. Amikor a rendőrök kiérkeztek, a fiú a földön feküdt. A testkamerás felvételekkel hallható, ahogy többször is azt mondja, hogy megszúrtak, vérzem. Erre az intézkedő rendőr mindössze annyit mondott, nem hiszem, haver. Henry összesen 9 alkalommal mondja, hogy nem kap levegőt, de a rendőrök nem hisznek neki. Körülbelül 3 perccel később elveszíti az eszméletét. A rendőrök azonnal levették róla a bilincset, mentőt hívtak és elkezdték az újraélesztést. De már túl késő volt. Henry Novákot 0 óra 37-kor halottnak nyilvánították. Ezután szállították el a testét a Southamptoni halottasházba, ahol elvégezték a hivatalos boncolást. A boncolást dr. Amanda Jeffrey igazságügyi patológus végezte. Az eredmények sokkolóak voltak. Henry Novákot összesen 5-ször szúrták meg egy 21 cm hosszú kirpánkéssel. A kirpán nem egy hagyományos értelemben vett fegyver, hanem a szikh vallás egyik legfőbb, legszentebb szimbóluma, amely az elesettek védelmét, a becsületet és az igazságosságot jelképezi. Bár a törvény a legtöbb országban vallásszabadsági okokból engedélyezi a viseletét a mindennapokban, ebben az esetben a szent jelképből egy 21 cm-es halálos fegyver lett. A szúrások közül 3 a lábait érte, 1 az arcát, és 1, a legsúlyosabb a mellkasát. Ez a halálos szúrás 8 cm mélyre hatolt, áthatolt a bordák között, megsértette a tüdőt és elvágott egy fontos vénát a kulcscsont közelében. Emiatt több mint 1200 ml vér gyűlt össze a mellüregben. Belső vérzést okozva, ami kívülről nem volt azonnal feltűnő. Dr. Amanda Jeffrey egyértelműen kijelentette a bíróságon. Semmilyen azonnali beavatkozás nem menthette volna meg Henry életét azon az éjszakán.
A seb túl mély volt, és a vérző érhez a helyszínen nem lehetett volna hozzáférni. A toxikológiai vizsgálat továbbá megállapította, hogy Henry vérében nem volt sok alkohol. A véralkohol szintje alacsonyabb volt az ittas vezetési határértéknél. Lényegében csak enyhén volt befolyásolva. Nem volt részeg, Digva állításával ellentétben. Ezután kezdtek sorra kiderülni az ellentmondások. Már a helyszínen látható volt, hogy Digva hazugsága ellentmond a tényeknek. Henry többször jelezte, hogy megszúrták, mégis őt bilincselték meg támadóként. Digva viszont áldozatként kezelve sétálhatott a helyszínen. Csak 5 nappal később tartóztatták le, december 8-án. Miután a rendőrség december 8-án letartóztatta a Vikram Digvát, a férfi azonnal egy végletekig manipulatív védelmi stratégiát épített fel. A kihallgató szobában a nyomozók szemébe nézve próbálta megfordítani a szerepeket, azt állítva, hogy ő a történet valódi áldozata. A hivatalos vallomásban Digva azt állította, hogy Henry Novák és a barátai súlyosan ittasak voltak, agresszívak, és faji alapon pécézték ki őt az utcán a szikh származása miatt. Azzal vádolta a fegyvertelen diákot, hogy a rátámadó csoport tagjaként szándékosan és durván letépte a fejéről a szent turbánját. Digva szerint ez a vallási gyalázat és a fizikai fenyegetés váltotta ki belőle azt a sokkot, ami miatt előrántotta a ceremoniális tőrét, a kirpánt. Azt hajtogatta, hogy sarokba szorították, és csupán csak az életét védte a részeg fiatalokkal szemben. Megkezdődött a tényleges bírósági tárgyalás. Ekkor ismertette az ügyészség a bizonyítékokat, és ekkor mutatták be az esküdtszéknek a drámai rendőrségi testkamerás felvételeket is. Ezen a napon lépett a tanúk padjára maga a vádlott Vikram Digva. A Southamptoni koronai bíróság tárgyalásán is makacsul kitartott a története mellett. Abban bízva, hogy a vallási gyalázat emlegetésével enyhítést kaphat. Csak hogy a vád olyan kőkemény technikai és orvosi bizonyítékokat vonultatott fel, amelyek darabokra szedték a hazugságait. Elsőként a környékbéli térfigyelő kamerák felvételeit játszották le az esküdtszéknek. A videókon másodpercről másodpercre látszott a valóság. Semmiféle csoportos lincselés vagy rasszista provokáció nem történt, és senki nem nyúlt Digva turbányához. A felvételeken egyértelműen bizonyították, hogy a konfliktust maga a vádlott gerjesztette, és ő lépett fel támadólag, miközben a diákok hátráltak. A végső csapás a törvényszéki orvos szakértői és a toxikológiai jelentések mérték a gyilkos meséjére. Henry testén semmilyen támadásra utaló nyom nem volt. A vizsgálatok pedig kimutatták, hogy a fiú nem volt olyan mértékben ittas, ami indokolta vagy magyarázta volna a Digva által leírt agresszív tombolást. Az esküdtszék előtt világossá vált, hogy a turbán letépését és a rasszista támadást Digva csak azért találta ki, hogy manipulálja a hatóságokat és igazolást találjon a brutális tettére. A bizonyítékok. Henry Novák a saját telefonjával rögzített egy videót közvetlenül a támadás előtt. Henry miután meglátta a 21 cm-es kést Digvánál, viccesen, nem agresszívan kérdezte meg őt. Rossz ember vagy? Ugye rossz ember vagy? Mondd, hogy rossz ember vagy. Digva válaszolt, rossz ember vagyok. Ezen a felvételen nincs semmilyen rasszista sértés, nincs turbán lerántás, nincs ütés vagy fizikai támadás Henry részéről. Csak ez a könnyes, szinte poénkodó kérdés hallható. Majd Digva reakciója. A telefont később Digva zsebében találták meg. Valószínűleg elvette Henrytől a támadás során. Ez a felvétel a bíróságon is lejátszásra került, és egyértelműen cáfolta Digva állítását a rasszista támadásról és a turbán lerántásáról. Második, a rendőri bodycam felvételek.
dad's just holding it now. Right. He keeps dropping side to side, so I'm just trying to keep him set up. Alright. He's got a mouthful of blood, I don't want him... He was on the bin on the other side of this gate. He's jumped over these fences and stuff like that. And he's Right. up Move here. away, mate. He's obviously... He's fallen Right. from there and he's slipped from there. There's other shoes left over there, mate. What's your name, mate? Huh? Has anyone been hurt other than him? Yeah, me. He's grabbed my brother, he's took my turban off, started grabbing my head. Are you like injured? that. Yeah, I've got swollen eye, little bruise. Alright, just step back a little bit for me. Someone flag these down. Got this stud. Right, let's get you out of there, shall we? Oh. I was in bed asleep. Whenever you find me up there, look, someone's attacking me. I can't breathe. Grab his other arm. What's happened to you, alright? You've been stabbed? Whereabouts? Don't think you have, mate. He's saying he's been stabbed, so Where let's is it just you check think him. you've been stabbed? In the face? Oh no, but we have to check, don't we? Right. In the face? Just get these back off, get their details and that, and I'll keep hold of him. Should we... Right, keep you on your side, mate. You better retrieve then. Saying to him, keeping him on his side. We were sat up when we had him here, but he didn't like it. What's your name, mate? At the moment you are under arrest, and that's for assault, so you do not have to say anything, may harm in defence if you do not make your main questions. It's up to which you later rely in court. Anything you do say may be given in evidence, alright? A kiérkező rendőrök testkamerái nem mutatják, hogy Harry lerántotta volna Digva turbányát, mivel kiérkezésekor is érintetlen volt a fején. Digva a helyszínen állva állította ezt a rendőröknek. De a felvételeken jól látszik, hogy a fején volt sértetlenül. A bíró a tárgyaláson gonosz hazugságnak nevezte Digva egész rasszista támadás történetét. És hogy miért történt ez az egész? Digva dühös lett, mert úgy érezte, hogy Harry nem tisztelte őt. Kihúzta a kést a tokjából, és szándékosan 5-ször megszúrta Harryt. Harry próbált elmenekülni, vérzett, majd összeesett. Digva videózta a földön fekvő fiút, és nevetett rajta. És amikor kiérkeztek a rendőrök, Digva és a családja azonnal hazudott. Rasszista támadást állítottak, ezért a rendőrök Harryt kezelték támadóként. A bíróságon végül kiderült az igazság, és ítéletet hoztak. Vikram Digvát, a 23 éves elkövetőt 2026. május 28-án találták bűnösnek gyilkosságban, és nyilvános helyen való késhordásban. És 2026. június 1-én életfogytiglanra ítélték, amiből minimum 21 évet le kell töltenie szabadlábra helyezése előtt. A bíró keményen fogalmazott. Digva hazugságai tovább rontották a családgyászát és szégyent hozott a családjára, a közösségére és a szikh vallásra. Kiran Kaur Digva édesanyját is bűnösnek találták bűnpártolásban, mert segített elrejteni a gyilkosságban használt kést. Az ő ítéletét 2026. július 17-ére halasztották. A többi családtagot, többek között Digva apja és testvére ellen is fegyverrel kapcsolatos vádat emeltek később. És mi történt utána? Az ítélet után hatalmas közfelháborodás tört ki a rendőrség helyszíni viselkedése miatt. A nyilvánosságra hozott bodycam felvételek miatt az IOPC rendőrségi felügyeleti szerv vizsgálatot indított a kiérkező rendőrök ellen. A hampshire-i rendőrség bocsánatot kért a családtól. Tüntetések is voltak Southamptonba, a miniszterelnök és a belügyminiszter is nyilatkozott az ügyben, és további független vizsgálatok indultak a rendőri eljárás felülvizsgálatára. Harry Novák családja határozottan követeli az igazságot a rendőri részről is.
A júniusi ítélet után hatalmas tüntetések robbantak ki Southamptonban. Több száz, egyes beszámolók szerint több ezer ember gyűlt össze először a Southamptoni rendőrkapitányság előtt a demonstrálók Justice for Harry felkiáltásokkal és I Can't Breathe felkiáltásokkal tiltakoztak a rendőrség helyszíni bánásmódja miatt. A tömeg később átvonult a városon, és összecsapások törtek ki a rendőrökkel, különösen Vikram Digva családjának otthona közelében. A tüntetők palackokat, téglákat és más tárgyakat dobáltak a rendőrökre. A rendőrség rohamrendőrökkel vonult ki a helyszínre. A hampshire-i rendőrség szerint 11 rendőr és egy rendőrkutya sérült meg az összecsapásokban. Harry Novák mindössze 18 éves volt. Egy lengyel összetartó család tagja volt. Egy csendes, jó fej és borzasztóan tehetséges rác, akit mindenki szeretett. Nem sokkal a tragédia előtt költözött Southamptonba, mert felvették egy egyetemre. Mérnöknek tanult, és a tanárai szerint hatalmas jövő állt előtte. És Harry mögött egy végtelenül szerető, összetartó család állt. Imádta a szüleit, a kishúgának pedig ő volt a mindene. A kislány teljesen összetörte bátyja elvesztése. Azon a decemberi éjszakán Harry nem csinált semmi rosszat. Csak egy átlagos egyetemista volt, aki a barátaival bulizott, és épp hazafele tartott. Nem hordott magánál fegyvert, és nem is kereste a bajt. Nem volt balhés múltja, csak élni akarta az életét, tanulni, és elérni az álmait. És szembe találta magát egy gátlástalan hazuggyilkossal, és a helyszínen hatalmasat hibázó rendőrökkel. Egy olyan fiú, akinek a hiánya miatt a családja szíve örökre összetört. És ki volt pontosan Vikram Digva? Egy 23 éves southamptoni férfi, akinek a szülei bevándoroltak Angliába, akit erősen érdekeltek a fegyverek. Korábban Gatka harcművészetet oktatott, de agresszív viselkedése miatt kirúgták. Már 2023-ban is nyomoztak ellene, mert késeket lopott egy szik templomból. A rendőrség szerint a fegyverek megszállottja volt. Fegyverekkel aludt, edzett és nagy gyűjteményt halmozott fel az otthonában. A támadás éjszakáján nem csak a hagyományos kis kirpánt vitte magával, hanem egy sokkal nagyobb 21 cm-es pengét is, amit végül Harry Novák ellen használt. Családja is mélyen érintett. Édesanyja segített elrejteni a gyilkos kést, apja és a testvére pedig szintén fegyverbirtoklás miatt állnak a bíróság előtt. A családi házban több mint 20 különféle fegyvert talált a rendőrség. És hogy mi történt a rendőrökkel? A hampshire-i rendőrség 4 érintett tisztje közül már egy lemondott a szolgálatáról. A másik 3 rendőr továbbra is aktív szolgálatban van. Az esetet azonnal átadják a független rendőri felügyeletnek. Jelenleg is zajlik a vizsgálat, hogy a rendőrök helyesen jártak el a bilincseléssel, az elsősegély nyújtásával és a Digva által adott információk kezelésével kapcsolatban. A hampshire-i rendőrség hivatalosan is bocsánatot kért Harry Novák családjától. Elismerték, hogy az első percekben téves döntéseket hoztak Digva hazugsága miatt. A belügyminiszter szerint 3 hónap múlva jelentést ad, és döntés születik arról, hogy kell-e fegyelmi vagy büntetőeljárást indítani az érintett rendőrök ellen.